Kedves leendő ügyfelem, sokakban felmerül a kérdés, hogy mi is a különbség a pszichológia és a coaching között. Nem tudom megadni az örökérvényű választ, viszont van saját válaszom, hogy én hogyan teszek különbséget, aközött, hogy bár pszichológiát is tanultam, én coachként szeretek és tudok jól dolgozni. Ez az, ami hozzám közelebb áll, ebben érzem magam hitelesnek. Azért, mert számomra a különbség az az, hogy a coaching egy célorientált módszer, rövid távú folyamatokat viszünk, 5-10 alkalom az, amiben én dolgozom, ez általában maximum 4 hónapnyi közös munka, egy meghatározott cél érdekében. Ezt a célt a folyamat elején szoktuk kitűzni, általában az első alkalmat ennek a meghatározásával töltjük. Fontos, hogy ez a te saját személyes célod legyen, és mérhető legyen, hogy a folyamat végén meg tudjuk azt nézni, hogy ahová jutottunk, ahhoz képest, ahonnan elindultunk, és hol tartunk ehhez a célhoz képest. Fókuszban tartjuk folyamatosan azt, hogy mi miatt kezdtük el ezt a folyamatot. A coaching folyamatnak nagyon fontos eleme, hogy a saját hatóerődön dolgozunk, és a saját hatóerőddel tudsz dolgozni a saját folyamataidon. A célunk legtöbbször ennek a hatóerőnek a felébresztése, a megtalálása, egy lehetőség arra, hogy ráláss arra, hogy mire van hatásod az életedben, hogy a döntési pontok hol vannak, hogy mi az, ami a te kezedben van, mi az, ami rajtad múlik, hogy hogyan tudsz hatással lenni a sorsod alakulására, arra, hogy eléred a céljaidat, és hogy milyen célokat érsz el. Ez sok esetben tudatosítással kezdődik, azzal kapcsolatban, hogy hol is tartasz most pontosan, hogy hova szeretnél eljutni, és milyen eszközök segíthetnek ebben. Alkalmasak erre természetesen a terápiás folyamatok is, mégis én a megoldás fókuszú, célorientált, rövidtávú közös munkával végzett folyamatokban szeretek ügyfeleket kísérni. Ebben érzem magam önazonosnak, mert nagyon nagy lendület van bennem a célok elérésével kapcsolatban, és az a csoda, az felülmúlhatatlan, amikor valaki fókuszba helyezi a témáját, és elkezd vele dolgozni, és egyre inkább kinyílik előtte, hogy mit is kell tennie, hogy merre is kell fordulnia, hogy merre vannak az új utak, új perspektívákat talál, és mondanám, hogy magától megtörténik a csoda. Valójában, ahogy ezt a coachingban mondjuk, a változásért való felelősség 51%-a a tiéd, és 49%-a az enyém. Én tartom a teret, biztosítom a kereteket, hozom a módszereket és az eszközöket, viszont a munkát azt minden esetben te végzed el. Aki erről a témáról bővebben szeretne olvasni, annak ajánlom a honlapomat és a Facebook oldalamat. Gyakran szoktam ezzel a témával foglalkozni.